Szomjas te! Vigyázz, fiam! Vigyázz, fiam, a szomjas vagy! Mit csinálsz? Szomjas! Mit csinálsz te? Sziri! Szomjas vagy? Figyeld, figyeld! Ezt veszi! Ezzel az ivás technikája azt kopálnak, figyelj! Mit áll nem van, látod? De ügyi vagy! Neked már nem kell cumisüveg, barátom, neked csak megnyitjuk a csapot, oda felhajóz és majd iszol, ahogy akar. Jó van. Cumisüveg elfelejtte, jó van, ennyi. Ennyit a cumisüvegről. Hoppá, egy cumisüveg, nuku. Egy slagot bevezetünk a szobába, jó? Egy slagot bevezetünk a szobába, oké?